erről az ügyről beszélni, hogyha Baranyi Katalin és Barta Szilárd nincsenek jelen. És én ezzel akkor egyetértettem, annak az ügynek az érdekébe, hogy hogyha elmondják akkor az igazságot, ha ő ettől annyira távol van, hogy ti ne legyetek itt. Tehát én nem ti ellenetek, abszolút, az ő kérésének tettem eleget, hogy ne legyetek itt. Köszönöm szépen. Én hadd válaszoljak már erre. Én a dolgozók érdekébe alapvetően azt értem, hogy ez nem feltétlenül a testület előtt kell, hogy bonyolódjon, mert nem valószínű, hogy megnyílnak akár vezetők előtt, akár a testület előtt. Én most sem látom ezt a problémát ilyen egetrengetőnek és ilyen bonyolultnak. Németné Kovács Andrea úgy búcsúzott el, szó szerint idézem, jegyző úr is ott volt, hogy emberileg és szakmailag soha nem tanult annyit, nem tudom, most 30 lesz már Andreának, ugye 30 éves pályafutása alatt, mint itt 3 év alatt. Szó szerint ezt mondta. Emberileg és szakmailag. És köszöni szépen, hogy abban az időszakban, amikor ő bajba került, mert indult a választásokon, köszöni szépen, hogy ezt a megoldást felajánlottam neki, hogy ő itt dolgozhat. Andreának a távozásának ez az oka, Sárközi Hajnalka távozásával kapcsolatban én nem tudok nyilatkozni. Elnézést ezzel kapcsolatosan mindig nem értem, hogy Szilárdot és engem miért zárták ki ebből a tájékoztatóból. Én úgy gondolom, hogy az itteni dolgozókkal évtizedek óta együtt élek és együtt dolgozok, neveltem a gyerekeit. Nem hiszem, hogy előttem nem mertek volna megnyilatkozni, tehát én nem hiszem, hogy ez a dolgozók részéről volt, hanem inkább a mi személyes kapcsolatunk megromlása miatt volt. De azt azért hadd mondjam már el, hogy képviselőt nem a polgármester választ, hanem a lakosság. És engem is kérdeztek, és nem tudtam mit mondani, annyit tudtam mondani, hogy mi ki voltunk zárva erről a megbeszélésről Szilárddal, de én úgy tudom egyébként, hogy még Szilárddal mind a ketten képviselők vagyunk a lakosság megbízásából és a lakosság bizalmából. Ha nem jól tudom a törvényt, hogy nem a lakosság választ, hanem a polgármester, akkor javítsatok ki, nem vagyok jogtudós. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Szeretnék polgármester asszony részedől átadni azt a kezdeményezést, amely úgy szól, hogy 2017. április 6-án csütörtök délután 4 órára rendkívüli képviselőtestület ülés összehívását indítványozzuk. Helye Szent István községháza, tanácskozó terme, tehát ez a helyiség. Napirend: Szent István Nagyközség önkormányzat képviselőtestületének felosztása név szerinti szavazással. A rendkívüli képviselőtestület ülést a fenti napirendi ponttal aláírásunkkal kérjük Baranyi Katalin, Barta Szilárd, Kis Lajos, Koncatiláni Tanner Zsuzsanna és Ördög Jakab. Szent István, 2017. március 30-a. Köszönöm szépen! Jó, akkor ezt követően a napirendnek a tárgyalásához hozzáfoghatunk. Persze, hát első napirendi pont folyik. Hát sajnálom, hogy ez a helyzet így alakult, én továbbra is. Elnézést kérek, hogy egy kicsit közbeszakít a ülésnek a folyamatát. Az előzőekben elhangzottakkal kapcsolatosan én azt tudom mondani, hogy nagyon sajnálom a dolgot. Nagyon sajnálom egy ideje, amióta ez a folyamat sajnos nem csak testület és polgármester között, hanem már a hivatalban beszivárogva is zajlik, illetve sajnos a Szent Istváni lakosok többségének tudomása van erről. Valóban volt kezdeményezés arra a megbeszélésre, amit a képviselő vagy alpolgármester asszony beszél. Én akkor azt kértem tőle, hogy a bizalmasai, illetve a polgármester vagy a képviselőtestület egy informális ülésen
foglalkozzon ezzel a kérdéssel és próbáljon dőlőre jutni, mert rossz fényt vett ránk, rossz a hangulat a hivatalban, és én most is állítom, bár elég kemény megfogalmazások hangzottak el a hivatal munkájával kapcsolatosan, hogy ez személyes okokra vezethető vissza. Én nagyon sajnálom azt, hogy a gazdálkodási előadónk és a polgármester asszony alatt vagy között ilyen rossz viszony alakul ki. Sajnos régóta tapasztalom ezt, minden szándékom ellenére, minden az irányú tevékenységem ellenére. Ezt a konfliktust nem sikerült megoldanom, ezt mint vezető egy csődként élem meg. Hadd szóljak már, én nem érzem rossz viszonynak. Nem tudom, ezt mindenkinek a saját belátására bízom. Én beszéltem is a kollégákkal erről, én Andrához annyira keveset szólok, különösen az utóbbi időben. Polgármester asszony azt kérte, hogy fejeznek be mindenkit. Adjuk már a lehetőséget meg. Én nem érzem rossz viszonynak. Én úgy gondolom, hogy akkor, amikor ide kerültem, akkor volt egy jó csapat, aminek több kolléganő volt a tagja, sajnos szintén egy központi szerepet betöltő kolléganő nyugdíjazás miatt eltávozott a hivatalból. Ők jól dolgoztak együtt a gazdálkodási előadóval, és hát az ő pótlása során igyekeztem elkövetni mindent annak érdekében, hogy megfelelő képzettséggel, végzettséggel rendelkező kolléganőt állítsunk be arra a helyre, és hát kvázi ez a munkavégzés menjen tovább. Sajnos ez a külső segítség igénybevételét követően, vagy az a külső segítséggel történő pótlást követően kudarcként kellett ezt is megélni, tehát az ember, aki a kolléganő helyére felvételre került, nem igazán állt a helyzetnek a magaslatán. Többször tettünk arra kísérletet, hogy ez javuljon ez a helyzet, és hát katasztrófába torkolott, hiszen a kolléganő a gazdálkodási előadóval egyidejűleg benyújtotta a felmondását. Többek között az a jegyzőkönyv is, amit a Barta Szilárd képviselő úr említette, az ő keze munkája. Erről nem szeretnék többet beszélni, én azt szeretném, hogyha ez a konfliktus abban a mederben maradna, ahová tartozik. Én szeretném a hivatalnak a jó hírét megőrizni, és szeretném azt, hogyha elmondaná a kolléganő, hogy azért áll fel az asztaltól, mert sok a munka. Tehát én úgy gondolom, hogy nem csak neki, hanem minden egyes kolléganőmnek, tehát lehetne itt újjal mutogatni a kolléganőkre. Van bőven feladata, van feladata olyan is, amit munkaidőben nem lehet. Én úgy gondolom, hogy ebből a feladat mennyiségből, ebből még probléma a hivatalon belül nem volt. Igyekeztünk úgy megoldani, hogy a munka ütemesen, rugalmasan menjen. Sajnos Andreának ebbe az a segítség, amit én szántam, az elmaradt. Akkor, amikor a kolléganő beállításra került, neki azt mondtam, hogy úgy osszátok meg egymás közt azokat a feladatokat, amit itt most elég pontosan, meg elég helyesen felsorolt, azokat osszátok meg, és akkor két ember már könnyebben viszi ugyanazt a terhet, amit egy. Tehát én azt szeretném, hogyha hivatalnak a jó híre továbbra is megmaradna, ezen a konfliktuson túl, vagy túllépve, szeretném mindenkit megnyugtatni arról, hogy a hivatal dolgozói egységesek, végzik a tevékenységet, és arra kérek mindenkit, hogy ebből a csatározásból mind az egyik, mind a másik oldal szíveskedjen bennünket kihagyni. Köszönöm szépen. Köszönöm. Én hadd mondjam el mindenki megnyugtatására, hogy én nem érzem rossz viszonynak azt, ami Andrea és köztem kialakult. Andreának, amikor a szakvizsgával kapcsolatban problémája volt, én voltam az, aki felajánlottam neki a segítséget. Amikor az édesanyjával kapcsolatban problémája volt, szinte minden nap érdeklődtem, megkérdeztem, hogy van, mibe tudok segíteni,
Én azt gondolom, hogy kis szóváltások voltak, de az elmondható, hogy az viszont közte és a többi dolgozó között is volt, akár még durvább formában is. Tehát nem gondolom, hogy én olyan élesen kritizáltam volna az ő munkáját, vagy olyan utasítást adtam volna, ami jogszabályellenes. Ha ez így lett volna, akkor az ő kötelessége az, hogy ezt írásba jelzi a jegyző úrnak, hogy ezt az utasítást végre kell hajtania, vagy nem. Tehát én egy kicsit ezt túldimenzionáltnak tartom, hangsúlyozom, és amikor esetleg konfliktusunk volt, akkor utána mindig félre tudtuk azt tenni, és a munkával tudtunk foglalkozni. Erre én nekem az egész hivatal tanul, most akár megmernek szólalni, akár nem, és azt viszont szeretném leszögezni, hogy valóban nem csak a gazdálkodási főelőadónak van nagy felelőssége, és nagyon sok munkája, itt bizony a többieknek is az van. És egy kicsit az ázsiójukat ezzel rontjuk. Mindenkinek a munkája hozzátartozik a hivatal összességéhez. Egyébként pontosan egy kolléganő fogalmazta meg az egyik értekezleten, hogy nagyobb konfliktusa volt velem, mint Andreával, ami miatt ő bocsánatot kér, mert ő érzi úgy, hogy túllőtt a célon. Tehát ezért nem értem, hogy mi itt a probléma, mert a többi dolgozó ezt igazából nem érzi és nem így látja. Én ennyit szerettem volna mondani, és ezt is csak azért, mert jegyző úr ebbe belement. Mondjad, Jakab. Én úgy gondolom, hogy ha a többi dolgozó úgy érzi, akkor a többi dolgozó marad és dolgozik szépen. Andrea egy fontos mondatot nem mondott el, én elmondom helyette. Amivel úgy fejezte volna be, hogy vagy én megyek, vagy a polgármester. Ezt ő mondta. Én megyek, de ez az egyik. A másik. Micsoda dolog az, hogy ki lettem tiltva a polgármesteri hivatalból. Jelenteni kellett egyeseknek, hogyha beléptem a hivatalba, kihez mentem, meddig voltam, mit intéztem. Hát hova jutottunk, polgármester asszony? Én, aki 50 éve a település érdekében dolgozok, meg mindent elkövettem, hogy jó legyen. Az utolsó pillanatig még Andreát is próbáltam megértetni, hogy megoldjuk, én segítek neked, mint hogy el is mondta, segítettem. De amikor valóban egy idegrendszer jelezés, az idegösszeomlás, meg a stb. Arra kényszeríti a dolgozót, hogy menni kell, a jegyző úr, nem értem, hogy te mit nem értesz ezen. Nem a leterhelésről van itt szó. Ha valaki nyugodtan dolgozhat, egészséges, lehet terhelni, fiatal, vállalja, csinálja, hát felsorolta, hogy mennyit csinált. Polgármester azt mondja, a jogszabály dolgokon meg hagyjuk az egészet, érthetően elmondta, amit a vezető utasításból kapott, lekönyvelte, még ha tudja is, hogy törvény sértően. Ne akart, hogy kikényszerítsük, hogy hol, mikor, milyen jellegű törvénytelen dolgok történtek. Mi ebben nem akarunk belemenni, nem akarunk téged ebben megszégyeníteni, de légy szíves, nem próbáld magad szépíteni és kimosni, ebből a helyzetből most már nem lehet. Lehetett volna, de úgy, ahogy megfogalmaztuk, hogy ez a vonat elment, hogy ez a kocka itt el van vetve, és nincs tovább. Nem is hiszem, hogy bele kell menni adott kapokba. Én azt mondtam tegnap is, ha nem szükséges, mi a feloszlásra összehívott rendkívül testületülésen nem kívánunk semmi mondatot elmondani, se szépet, se rosszat. Szépen csendben álljon fel ez a képviselőtestület, és folyik tovább az előkészítés az új választás kiírását illetően. Úgy gondolom, akkor vagyunk kultúráltak, akkor vagyunk emberhez méltóan, hogyha itt ezt lezárjuk, és folytatódik tovább, és visszaadjuk a lehetőséget a lakosság körében, hogy a lakosság döntse el, hogy hogyan tovább. Köszönöm szépen. Köszönöm. Baranyi Katalin. Elnézést kérek, én a jegyző úr gondolataira szeretnék reflektálni.
azzal kapcsolatosan, hogy én nem véletlenül olvastam fel Kövér Sándornénak azt a kis memoárját, ami az Andi beszámolójában is volt, mert ha nem is mondanak a nők egymásnak semmit, higgyétek el, hogy látni azt egy meggyötört arcból, hogy valamilyen baj van. És bocsáss meg, jegyző úr, de azt kell mondanom, hogy a hivatal munkájáért te vagy a felelős. Tehát ezt tudtad, hogy feszültség van, neked kellett volna ezért tenni, hogy ez ne így legyen, és én egy kicsit méltatlannak tartom azt, hogy a Szilárd által felvetett jegyzőkönyv problémáját hajnira hárítod. A jegyzőkönyvet aláírod, szignálod, törvényességet te felelsz. Tehát én úgy gondolom, hogy régóta ismerem a hivatali dolgozókat, nagyon becsülöm őket, és ez méltatlan dolog volt ráhárítani egy olyan dolgozóra, aki esetleg már nem bírta a presszúrát és fölállt. A jegyzőkönyvvel kapcsolatosan csak annyit szeretnék mondani, hogy én voltam a hitelesítő egyik esetben, és 6 hónapra hitelesítettem a jegyzőkönyvet, és nem azért, mert a lányok nem gépelték le időbe, hanem valamelyik őtöknél elült, és amikor én ezt szóvá tettem, akkor megkérdezted, hogy miért, nem emlékszel rá? De, emlékszek. De nem 6 hónapra hitelesítünk jegyzőkönyvet, azok után, hogy a közmeghallgatáson face-to-face be lett mondva a kérdezőnek, hogy nem jó helyen keresi az interneten. Tehát röviden csak ennyit, tehát ne hárítsátok át a felelősséget és a rossz hangulatot a dolgozókra, akik én úgy gondolom, hogy nagyon tisztességesen és becsületesen dolgoztak és dolgoznak mindig. Köszönöm szépen, én csak ennyit szerettem volna reflektálni. Jó. A tájékoztatót a két ülés között történt fontosabb eseményekről elfogadja a képviselőtestület? Mert egy szavazással itt tartozunk. Ez azt jelenti, hogy 5 és egy tartózkodás. Jó. Akkor a jegyzőkönyvvezetésnek így. Én meg nem szavaztam meg a sajáton. Jó. Anyakönyvi tárgyú rendelet megalkotása a 2. napi rendi pont. Jegyző úr az előadója a napirendnek, úgyhogy jegyző urat kérem akkor, hogy ismertesse. Köszönöm szépen ezt a tisztelt polgármester asszony. Korábbi elhatározásunknak megfelelően a hatályban lévő helyi önkormányzati rendeleteknek a revíziója folyik. Ezen túl a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei kormányhivatal ellenőrzési tervébe és programjára tűzte a hatályos anyakönyvi igazgatással kapcsolatos rendeleteknek a felülvizsgálatát. A két szándék együttes találkozása kapcsán derítettünk arra fényt, hogy a 2011. szeptember 16-án e tárgyban megalkotott rendeletünk az azóta bekövetkezett jogszabályváltozások miatt a preambulumában törvényi változások miatt elmondtá vált, ezért ennek egy revíziója vált szükségessé. Tekintettel arra, hogy a preambulum módosítására a jogalkotásról szóló törvény lehetőséget nem ad, így új rendelet megalkotását kellett elterveznünk, illetve azt terjesztem tisztelettel önök elé. Az anyakönyvi események megtartásának szabályait az anyakönyvi eljárásról szóló törvény tartalmazza. Az önkormányzatnak szabályozási jogköre a munkaidőn kívül, illetve az anyakönyvi helységen kívül tartandó rendezvényeknek a szabályozására terjed ki. Gyakorlatilag ennek a lebonyolítása, engedélyezése, illetve a munkaidőn kívüli, illetve a anyakönyvi helységen kívüli rendezvények megtartásáért fizetendő térítési díjnak a meghatározása, illetve az anyakönyvvezető díjának a meghatározása tartozik a helyi jogalkotás körébe. Ennek szem előtt tartásával készítettük el az önök elé terjesztett rendelettervezetet, amit tisztelettel elfogadásra javaslok. Kérdezem a képviselőtestületet, hogy ezzel kapcsolatban van-e kérdése?
Ördög Jakab. A pénzügyi Beruházás és Embererőforrás Bizottsága napirendi pontok megtárgyalása, a rendelettervezetet elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. A képviselők részéről egyéb kérdés vagy? Nem? Akkor felteszem szavazásra. Kérem, aki a képviselőtestület részéről anyakönyvi tárgyú rendelet megalkotásával egyetért, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. Egybehangzó 7 igen szavazattal elfogadta a képviselőtestület. A 2017. évi belső ellenőrzési terv előterjesztő jegyzőkönyv. A Magyarország helyi önkormányzatairól szóló törvény előírja a jegyző részére, hogy köteles gondoskodni a belső kontrollrendszer, ezen belül a belső ellenőrzési terv elkészítéséről, a belső kontrollrendszer működéséről. Hát ennek a működéséről majd egy következő testületi ülésen a költségvetési beszámolóval, az elmúlt évi költségvetési beszámolóval egyidejűleg fogok majd számot adni, illetve terjesztem a tisztelt képviselőtestület elé. A 2017 évi belső ellenőrzési tervet az előterjesztésemhez, illetve a határozati javaslatomhoz csatoltam. A belső ellenőrzés 2 témára terjed ki. Az egyik egy jogszerűségi, törvényességi ellenőrzés, ami a Borsod megyei kormányhivatal szakembereinek, szakelőadóinak a bevonásával történt meg az elmúlt hetekben. Gyakorlatilag ez az ellenőrzés már meg is történt. Ezeknek a területei a képviselőtestület működése jogszerűségének a vizsgálata, ezen belül a jegyzőkönyveknek a jogszerűsége. A másik terület az anyakönyvi igazgatásra terjed ki, harmadik terület az egyéb szakhatósági eljárások, itt az adóigazgatás, kereskedelmi, iparigazgatás, személyadat, lakcímnyilvántartás területeire terjed ki. Az ellenőrzés tapasztalatairól, a törvényességi ellenőrzésről, illetve a helyi iratkezelési szabályok betartásáról készített az ellenőrzés jegyzőkönyvet, amit szintén egy következő testületi ülésen javaslok tárgyalni. Az ideig a polgármesteri hivatalban az érdeklődők részére megtekinthető. A másik az ellenőrzési tervben javasolt téma, az egy költségvetési gazdálkodási témakör, ami praktikus az önkormányzat működésének az ellenőrzése során. Tehát itt a hivatal és érintett intézmények finanszírozásának, az a finanszírozással történő elszámolásának, megfelelő statisztikai dokumentálásának az ellenőrzésére terjed ki, ami szintén valószínűnek tartom, hogy a Magyar Államkincstárnak a bevonásával tervezzük megvalósítani. Ennyi az ellenőrzési tervünk a 2017 évre vonatkozóan, melyel kapcsolatban a határozat elfogadását javaslom. Köszönöm szépen. Kérdés a az előterjesztéssel kapcsolatban? Alpolgármester asszony. Köszönöm szépen. Csak annyit, hogy jól értettem, hogy a jegyzőkönyv már megtekinthető? Erről az ellenőrzésről, ami márciusban? Az a 2 jegyzőkönyv, tehát szakmánként külön, tehát az iratkezelésről szóló jegyzőkönyv, tehát az iratkezelési szabályok betartásáról szóló jegyzőkönyv az a napokban érkezett meg, illetve az ellenőrzés kapcsán során annak idején készült el a törvényességi ellenőrzés, tehát a képviselőtestület munkája, annak a dokumentálásával kapcsolatos jegyzőkönyv, mind a 2 itt van a hivatalban. Jó, tehát megtekinthető nálad. Jó, köszönöm. Ördög Jakab. Megtárgyalt a bizottságunk és elfogadásra javasolja határozati javaslatot. Szilárd, te jelentkeztél? Nem, csak szóltam, hogy Zsuzsi jelentkezik. Oké, tehát akkor a belső ellenőrzési tervvel kapcsolatban fölteszem a határozati javaslatot, aki a 2017. évi belső ellenőrzési tervvel egyetért, azt kérem kézfelemeléssel jelezze.
Jó, egyhangulag elfogadta a képviselőtestület. A közbeszerzési terv megtárgyalása következik, ugyancsak a 2017-es évről beszélünk. Nagyon röviden csak a lakosság tájékoztatása érdekében mondom el, hogy amennyiben közbeszerzést tervez az önkormányzat, akkor közbeszerzési tervet kell készíteni. Ez lehet egy összesített közbeszerzési terv, ami előre egy évre tartalmazza a közbeszerzéseknek a felsorolását, típusát, összeghatárát. Azt hiszem, ha nem tévedek, bár rég néztem meg a jogszabályt, hogy ez a törvénynek egy melléklete, aminek a kitöltésével eleget lehet ennek tenni. De úgy tűnik, hogy Szent Istvánon 2017-ben nem lesz közbeszerzés, és ilyen esetekre nézve jó megoldásnak bizonyul az is, hogyha tervez netalántán beruházást az önkormányzat, mert ugye ez az év során többféleképpen is alakulhat, akkor egyedileg arra az egy közbeszerzésre hoz egy közbeszerzési tervet, mivel mi nem látunk most folyamatában olyan közbeszerzéseket, amik pályázat útján meg kellene valósítani, ezért a második verzióban gondolkodunk. Tehát magyarul, ha lesz ilyen közbeszerzés, akkor arra egyedileg nézve fogunk közbeszerzési tervet készíteni, de a lényege a határozati javaslatomnak az, hogy nem tervezünk közbeszerzést 2017-ben Szent Istvánon. Kérem a képviselőtestületet, hogy ezt fogadja el. Illetve hát előtte azt kérem, hogy a véleményeket mondják el a képviselők, illetve a Pénzügyi és Beruházási Bizottság. A bizottság a határozati javaslat elfogadását javasolja. Köszönöm. A képviselők részéről van-e kérdés a közbeszerzésekkel kapcsolatban? Jó, akkor felteszem szavazásra, kérem a képviselőtestületet, aki a 2017. évi közbeszerzési tervvel egyetért, az kézfelemeléssel jelezze. Köszönöm szépen, egyhangulag elfogadta a képviselőtestület. A vagyongazdálkodási tervnek a felülvizsgálata. Hát itt nagyon röviden ugye szükségszerű a vagyongazdálkodási tervnek az elfogadása, középtávra, hosszú távra, ez a két tervezési időszak, ami jellemző. Igazából a korábbiakhoz képest nem változnának a terveink, a Tompa utcai építési telkeknek a hasznosítása, bentlakásos idősek otthonának megvalósítása, művelődési ház, akadálymentesítése, ezek szerepelnek nagyjából a tervben, illetve aszfaltozás, kártyúzás, Szent Istvánt 4-essel összekötő településeknek Szent Istvánt 4-essel összekötő települési útnak a rendbetétele, illetve hát folyamatosan a meglévő vagyontárgyainknak, ingatlanjainknak a karbantartása, állagmegóvása. Én azt gondolom, hogy többet egyelőre nem vállalhatunk, de a pénzügyi bizottsági ülésen is jeleztem, hogy amennyiben van a bizottságnak, vagy esetleg most a képviselőknek olyan javaslata, ami a vagyongazdálkodással kapcsolatos, akkor azt semmi akadály, hogy belekerül a tervbe. Kérem a képviselőtestületnek a véleményét. Pénzügyi bizottság. A pénzügyi bizottságnak nincs újabb javaslata, bővítés, a határozati javaslat elfogadását javasoljuk. Köszönöm szépen. Akkor a képviselőknek sincs egyéb irány. Jó, akkor a vagyongazdálkodási tervet föltenném szavazásra, az 5-ös napi rendi pont. Kérem, aki a határozati javaslatban megfogalmazottakkal egyetért, a vagyongazdálkodási tervet illetően az kézfelemeléssel jelezze. 7 egybehangzó igen szavazattal elfogadta a képviselőtestület a közbeszerzési tervet. A javaslat a vagyongazdálkodási terv, elfogadta a vagyongazdálkodási tervet, és a 6. a pályázati szolgáltatás nyújtására vonatkozó szerződés megkötése. Hát szerintem akkor, hogyha egyrészt Barta Szilárd részéről is elhangzott ez a javaslat, meg ugye ez a elég komoly döntés is kilátásban van, akkor én azt gondolom, hogy ennek a tárgyalására
igazából nem biztos, hogy sort kell keríteni. Hogyha jól értettem, akkor a Szentkirály Szövetségi találkozót akkor nem kellene megtartani ilyen helyzetben, bár Ágota azt mondja, hogy időarányosan felkészültünk a feladatra. Én is ezt a tájékoztatást kaptam tőle, hogy ez a jelen állás szerint megrendezhető, viszont ha ilyen változások vannak a településen, a testület szándékát illetően, akkor valóban nem tartom én sem célszerűnek ennek a megrendezését. És akkor ilyen alapon nem nyújtanánk be a Bethlen Gábor alapra sem a pályázatunkat, illetve akkor nem tárgyalnánk a Goodwill Consultingnak sem a pályázati szerződését, bár én azért szeretném kérni, hogy itt még munkavégzésre szükség lesz a választások is, hogy azért valamiféle pályázatíró cégnek a megkeresése vagy alkalmazása az fontos lenne, mert például vannak olyan pályázati lehetőségek, amik most a közeljövőben kezdődnének, és azokat meg jó lenne nem kihagyni. Jó, akkor azt mondja, a napirendre visszatérve, lehet, hogy külön kellene, hogy szavazzunk. Én úgy gondolom, ha egyetértetek, hogy a Bethlen Gábor alapkezelőhöz benyújtott pályázatról, ami körülbelül 80%-on kész van, arról szavazzon a képviselőtestület, hogy akkor azt vonjuk vissza azt a pályázatot, és akkor utána meg beszéljünk már arról, hogy ezzel a pályázatíró céggel mi legyen. Mondjad, Szilárd. Én kérdezni szeretném, hogy mennyire van jogosultság ennek a kérdésnek, mert én amennyire értettem tegnap, ha ezzel a céggel szerződést kötünk ma, akkor holnap ők benyújtják ezt a pályázatot. Ha nem, akkor meg meg. Szóval én nem gondolnám, hogy ez a pályázat rossz. Annyit kértem, tanácsoltam, ajánlottam, hogy a Szentkirály Szövetség pontot ki kellene belőle venni, mert állítólag az a legkevesebb benne, és az többi mehet tovább. Viszont akkor ezt milyen díjért csinálja meg ez a cég? Mert nyilván holnapig nem lesz másik pályázatíró cég. Hát akkor ezt nekem holnap le kell velük tárgyalni, egyértelmű, mert pont az idő rövidsége miatt úgy állapodtunk meg velük, hogy ha a nagyszerződést megköttetik, akkor igazából ez ilyen bónusz volt, vagy ilyen ajándék volt a részükről. Ha a nagyszerződés nem köttetik meg, akkor viszont azért a munkájukat csak ki kéne fizetni, mert most jó pár napja már dolgoznak vele. Amit nem tudok, így nem tudok megmondani, hogy mennyi, de szerintem méltányos összegben meg lehet állapodni. Köszönöm szépen. Tehát a pénzügyi bizottság ülésen nem jutottunk olyan információhoz, hogy mit fognak elkészíteni és mennyiért. Mennyire pályázunk, azt érthető, amit most elmondta a polgármester asszony, hogy ez bónuszként csinálják, de most akkor mire pályázunk és akkor mennyi pénzre pályázunk. Mert ez még a mai napig nem tiszta, hogy ez a Bethlen Gábor alapból, hogy 5 millióra pályázunk, településeken átnyúló rendezvényekre. Kimaradt az akta. Anikó, ki tudsz segíteni, hogy konkrétan mennyi most itt a pályázati összeg? 3,5 millióra emlékszem. Igen. És ez nem függ össze csak a Szentkirály Szövetséggel? Nem. Ezt, amit tegnap elmondtam pénzügyi bizottság ülésen, ebbe gyerektáboroztatás, ösztöndíj alapítás, évvállalkozói díjának alapítása, egyik-másik rendezvénynek a... Kettőfél az összeg. Bocsánat, 2,5 millió forint, és ez már bruttó, ugye? Igen. Tehát ezek a pályázati tevékenységek vannak benne. Én úgy gondolom, ennek nincs akadálya, hogy elmondta Balta Szilárd is, hogy erre rá lett használható. Én azt mondom, hogy válasszuk ketté, tehát a Szentkirály Szövetség rendezvényén szavazzunk, hogy mi a képviselőtestület véleménye, és utána szavazzunk erről a határozatról, mert való igaz, hogy ha jegyző úrnak az információja
helytálló, hogy ez egy bejáratott cég, egy alkalmas a előkészítésre, lebonyolításra, pályázatírásra, alkalmas a pénznyerésre, lesz olyan pályázat, amire lehet pályázni, akkor én azt gondolom, hogy mindegy, hogy milyen helyzet van, ezt ha lehetőség van, akkor nem lehet kihagyni. Ha ez változaton igaz, amit tegnap a bizottság ülése jegyző elmondott. Meg gondolom, hogy egy bólintásra ezt meg tudod erősíteni, hogy igaz. Maga a cég tekintetében el tudom mondani, hogy egy jelentős Magyarország referenciával rendelkező. Én korábban dolgoztam ezzel a céggel. Én azért ajánlottam, másrészt pedig azért, mert ebben a kérdésben viszonylag rövid időn belül kellett dönteni, de nem kötelező őket megbízni. Amit még ebben a témában szerettem volna elmondani mindannyiunk előtt ismert, hiszen a miniszterelnökséget vezető miniszter úr a napokban jelentette be, hogy a 2020-ig benyújtható pályázatokra, uniós pályázatokat várhatóan március 31-ig a kormány kiírja, tehát mindenféleképpen szükség van egy olyan... Ez év március 31? Igen, én ezt olvastam legalábbis, hogyha valaki olvassa az Origót, én az Origón olvastam. Ja, és ez nem a reklám helye. Hogy praktikus egy olyan pályázatíró céget kéznél tartani, aki esetleg mondjuk egy bölcsőde kialakítási pályázat megírására alkalmas, vagy annak nem csak a megírására, mert a tevékenység, mint ahogy a bizottsági ülésen beszéltünk, pályázat figyelésre, jelzésre, írásra, menedzselésre terjed ki, tehát az egész spektrumát átfogja a pályázati tevékenységnek. Én egy együttműködés kialakítását mindenképpen javaslom pályázatíró céggel. Az, hogy most ez legyen-e, nem-e, én ezt találtam, vagy nekem ők voltak szatyorba, de nem ragaszkodom ahhoz, hogy őket bízza meg a képviselőtestület, bár mondom, nekem jó tapasztalataim. Nekem a testvérvárosi, tehát a korábbi munkahelyemen a testvérvárosi pályázatok megírásában, elnyerésében volt jelentős segítségemre, illetve a napkollektor, tehát a megújuló energiában vannak ők nagyon jól otthon, tehát ott elég komplex szolgáltatást tudnak nyújtani. Köszönöm szépen. Lehet, hogy nem jól értettem valamit, tehát hogyha nem jól mondom, elnézést kérek, tehát úgy kell értelmezni, hogy ők már megírtak egy pályázatot, amit holnapig kell beadni? Igen. És akkor most lehet, hogy én nem emlékszek rá, mindenre nem emlékezhetek, hogy már akkor végül is valaki döntött arról, hogy ezt a pályázatot ők írják meg. Hogy erről döntöttünk mi a testület, vagy mikor született erről döntés. Azon kívül ugye, amit Andi is sokszor elmondott, hogy az előkészítés, gyerekek 30-a van. Hát, hogyha ilyen pályázat van, hogy 31-ig kell leadni, akkor miért nem jöttünk össze március elején? Tehát az milyen előkészítés, hogy 30-án döntünk arról, hogy 31-én beadjunk egy pályázatot. Tehát lehet, hogy itt én valamit nem jól tudok, esetleg, hogyha kisegítetek, akkor megköszönöm. Varga Szilárd. Köszönöm szépen. Szóval én sem magába ezt a céget kifogásoltam, ha lehet ezt mondani, hanem magát az eljárást, hogy nincsen alternatíva. Én kerestem meg másik pályázatírót, aki azt mondta, hogy ő ennél jóval drágábban vállalja, mert nem ilyen előfizetési díja van, hogy évi 250-300 ezer forint, hanem egy toppos pályázat a 100-150 ezer forint, viszont ő neki a sikerdíja 2-2,5%. Szóval azt azért át kellene gondolnunk, hogy most melyik hoz, meg melyik visz. Mert ha most ír egy pályázatot, akkor nem azt mondom, hogy én hozom azt a céget, mert dehogy hozom, de hogyha az a cég megírja 100-150 ezer forintért, és harmadannyi a sikerdíj, akkor sokkal jobb. De ha ez a cég ír 4-et, vagy 5-öt, akkor el tudom képzelni, hogy olcsóbb, de az se biztos, mert a sikerdíj az meg nagyon magas. Én csak azt tudom hangsúlyozni, hogy én beszéltem velük, hogy a sikerdíjból azt tudjunk már, hogyha ők lesznek, azt mondták, hogy alkuképes, hogyha a testület foglalkozik vele, akkor mondja meg a testület, hogy mi az, amiben úgy gondolja. Ide is hívom a cégnek a képviselőjét, hogyha gondoljátok, és akkor itt talán azonnal is döntést lehet hozni. Mondjad, Jakab. Szét lehet választani a március 31-i pályázatot, meg az összes többit? Én ezt kérdeztem.
Tehát az, hogy most azt mondjuk, hogy persze, jó, csinálják persze. meg. Szilárd is ezt kérdezte, csak arra nem tudtam választ adni, hogy akkor mennyiért. Mert ugye, ha a nagy szerződés életbe lépett volna, akkor ezt be tudják abba, ezért külön pénzt nem kérnek. Térünk később. Jó, rendben. Jó? Oké, akkor hogy is volt ez? Most egy pillanat. Jó, akkor a Bethlen Gáboros előterjesztés, tehát a 6-os napi rendi pont. Igen, a 6-os napi rendi pont. Határozati javaslatát akkor módosítani kellene. Méghozzá úgy, hogy a képviselőtestület felhatalmazza a polgármesterét, hogy a Goodwill Consulting pályázati tanácsadó Kft-vel a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT által elkészített testvértelepülési programok és együttműködések című pályázatot megírja. És akkor az, hogy szerződést kössön, azt húzzuk ki. Igen. Nem Bethlen Gábor által elkészített. Bethlen Gábor alapkezelő részére benyújtott testvértelepülési programok és együttműködések című, vagy megnevezésű pályázatot nyújtsa be a Bethlen Gábor alapkezelő ZRT részére. Ez így jó? Igen. Oké, akkor kérem, aki az így szóban megfogalmazott határozati javaslatommal egyetért, az kész felemeléssel jelezze. Jó, akkor elfogadta a képviselőtestület. Ja, bocsánat. Mondjátok, mert már sokszor nem a következő előterjesztést figyelem, akkor 5 igen szavazattal, 6 igen és egy tartózkodás. Hát most akkor egy újabb döntést kellene meghozni, akkor szóbeli előterjesztés formájában, tehát akkor a Szentkirály Szövetségi találkozónak a megrendezéséről, ugye amit augusztusban vállalt a képviselőtestület, sorszám szerint nem tudom, hogy ez hanyas számú határozat, de értsétek akkor jól, majd a kolléganők kikeresik, hogy hanyas számú határozatnak a visszavonására kellene akkor intézkedést tenni és döntést hozni. Barta Szilárd. Köszönöm szépen. Szóval ezzel kapcsolatban akkor kérdezném megint, hogy lehet-e valami más rendezvényé átalakítani? Mert ugye mondta Ágota, hogy egy csomó dolog le van előlegezve, mondjuk a sátort azt pont passzolom, hogy azzal mit lehetne kezdeni, de azon kívül én úgy gondolom, hogy egy falunaknak teljesen jó lenne. Hát egyik szemben sír, a másik nevet. Nagyon sok munkám veszik kárba ezzel, és nagyon sok idő, amit mondjuk a tájházra és az értéktárra fordíthattam volna. Nem beszélve a foglalóról. A találkozóról szóló testületi határozat értelmében ugyan igen, lefoglaltam a sávot, a zenekart és egyéb dolgokat. Van, akivel még nem kötöttünk írásban szerződést, mert volt egy előérzetem, csak szóban foglaltam le az időpontot, itt viszont a szavam volt a garancia arra, hogy ez megvalósul. Itt pénztől eshetnek el az időpont miatt. A zenekarnak is pont lett volna egy felkérés a pont utána, amikor én felkértem őket, le kellett mondania, úgyhogy ez nagyon kellemetlen. Az Egyesület mindezek tudatában pályázhatott volna egy másik rendezvényre, mondjuk a Szent István királynapokra. Ez a pénz és a befektetett energiám is elveszett. Az érem másik oldala viszont az, hogy a személyi feltételeket illetően nincs meg az egység, ami szükséges egy ilyen rendezvény tekintetében, tehát nagy a rizikó, és ez nyugtalanító a szervezést illetően is. Mindnyájan tudjuk most már, hogy ez a döntés ugye mással is összefügg. Hát, hogyha abban az időszakban el lesznek foglalva a politikával a testület tagjai és az önkormányzat, akkor nyilván nem szerencsés ezt megszervezni. A kérdésem ugye akkor az lenne, hogy gondolják át akkor a harmadik Szent István királynapokat, amit a szövetségi találkozó miatt hát igencsak elvetettünk, és akkor mindezek fényében már mehetne ez az eredeti terv szerint, azt gondolom, úgy, hogy az előző években is volt, és hogy minél hamarabb hozzanak erről döntést. Mert a Tóth Vera szerződése is ott hever az asztalon van, és már napok óta csak húzom, és
és magyarázkodok, hogy miért nem írjuk még alá, és miért nem küldjük vissza. Köszönöm szépen. Ágota, úgy gondolom megértetted, amit Igen. február 20-ától március vége nem volt az a testület, aki ebbe döntsön. Nem kerültünk összehívásra. Hívjatok össze, akár a bizottság szintjén, a pénzügyi beruházás erőforrás bizottság szintjén jelezzetek, én összehívom. Ha nem akarjuk, hogy a képviselőtestület, vagy a bizottsági hatáskörbe is áttehető, úgy gondolom, hogy ez a bizottság bármikor hajlandó mindenről ezzel a kérdéssel foglalkozni. Foglalkozni akarunk és segíteni akarunk. Ennyi. Ez egy közös döntés. Köszönöm szépen. Szóval bocsánat, de én úgy gondolom, hogy nem kell ezt ráhúzni Ágotára, mert nem neki volt ez a vállalása, hogy ő összehívja a civil szervezeteket. Szóval ő amit tud, megtesz, nyilvánvaló, hogy kevés hozzá, ezt tudjuk mindjárt. Én azért is gondoltam, hogy lemondani, mert úgy gondolom, hogy kevés leszel hozzá. Nem hozzáértésbe, hanem létszámba. Persze. Igen, Érthető azt Ágota. A Sportinfo Kft. Személyi feltételek hiányában nem tudja egyedül ezt a rendezvényt lebonyolítani, nem is erről volt szó, nem is ez a feladata, hogy egyedül csinálja. És mindezt felvállalnom természetesen nagyon nagy felelőtlenség lenne. 2006-ban is az önkormányzattal közösen szervezte, de ahogy látom, az időnjára nem lesz kapacitás. Úgyhogy úgy gondolom, hogy át kell csoportosítani a Szent István Király napokra ezeket a dolgokat. És arra lesz? És arra lesz kapacitás? A Szent István Király napok egy sokkal kisebb rendezvény. Van egy búcsú, amiben a búcsú és első nap volt ugye a koszorúzás, és a második nap az, amiben már jártasak vagyunk, és természetesen ott is szükség van a vendégek ellátására, a többit egyedül csináltuk tavaly is. Ezt most nem értem, hogy egyedül. Tehát, hogy a megszervezésére elegem volt, hogy nem kellett szállást szervezni, nem kellett 300 főre étkezés, hanem csak a foci csapatnak kellett, az önkormányzat azt látott vendégül, akit szeretett volna, az egy kis külön rész volt, tehát mi az egészet meg tudtuk csinálni akkor a szervezési részét, nyilván téged is akkor fel kellett kérni konferenciának, mert nem volt, ilyen problémáink lehetnek, de nyilván ez sokkal könnyebb dolog. Én azt gondolom, hogy egy ismeretlen 3 napos, 84 vendéges rendezvényt segítőkkel együtt ellátni. Köszönöm. Köszönöm Ágatának. Na, akkor hozzunk határozatot a Szentkirály Szövetségi Találkozónak az elmaradásáról. Tehát kérem a tisztelt képviselőtestületet, hogy azt a határozatát, amely a Szentkirály Szövetségi rendezvény megtartásáról szól, azt kérem, hogy pontosabban nem kérem, döntsön arról, hogy vonja vissza. Aki ezzel egyetért, az kézfelemeléssel jelezze. 1, 2, 5 igen, tartózkodom, 2 tartózkodás ellenében. Megszavazta a képviselőtestület. Jó. És akkor indítványok, javaslatok jönnek majd, ugye? Jöhetnek. Közben akkor szünetet rendelnék el, hogyha nem a probléma, mert már itt elérkezett az idő. Köszönöm. Jó, akkor kamerákat, hogyha bekapcsolták, diktafonok be vannak kapcsolva, ugye? Piros, meg piros. Most az. Köszönöm szépen. Akkor folytatja az önkormányzat képviselőtestülete a márciusi rendes testületi ülését. Indítványok, javaslatok napirendi pontban. Óvodapedagógusnak a továbbképzésének az ügye. Berakszáné Pintje Melinda óvodapedagógus továbbképzésen való részvételének támogatását kérte. A vezetővel egyeztetve az óvodapedagógus kolléganő gyógytestnevelés az óvodában, iskolában szakterületen szeretne pedagógus szakvizsgára felkészülni. Ez egy 4 fél éves, 360 órás képzés, a képzés költsége 150 000 forint per fél év.
A képzés költségeihez 50% mértékben kéri a képviselőtestületnek a támogatását. Én úgy gondolom, hogy a korábbi támogató döntésekhez hasonlóan ezt is támogatni kellene, és ugyanolyan tartalommal megírni a támogatási vagy tanulmányi szerződést az ő esetében is. Kérdezem a bizottságot, hogy van-e ezzel kapcsolatban. Határozott javaslat elfogadását javasoljuk. Jó, és akkor kérdezem a képviselőtestületet, hogy kívánne ezzel kapcsolatban kérdezni, vagy észrevétele van-e. Jó, akkor felteszem a szavazásra, hogy aki Beregszáné Pintje Melinda óvodapedagógus továbbképzésen való részvételének támogatásával 50%-os mértékig egyetért, azt kérem kézfelemeléssel jelezze. 2 egybehangzó igen szavazattal a képviselőtestület elfogadta a határozati javaslatot. Jó. Nem tudom, hogy akkor, bocsánat, lehet, hogy kimaradt, hogy összekütülődött. Igen, köszönöm szépen, itt van. Volt-e a pénzügyi bizottság előtt ugyan ott volt, de